Szia Szabi! Nagyon örülök, hogy együtt vagyunk itt az Ábrám-hegyi kikötőben, és mindjárt az első kérdésem az ezzel a felvétellel kapcsolatosan, hogy miért akartad, hogy ez a videó létrejöjjön? Hát sziasztok, Cérna Szabolcs vagyok, és már nagyon régóta készültem arra, hogy csináljak egy olyan rövid videót, amiből egy picit az embereket megvilágosítsam, hogy mi is az igazából az MLM, mi a DX-en, hogyan lehet pénzt keresni MLM vállalkozásból, mennyire jó vagy rossz ez az üzlet, és ezért akartam, hogy legyen egy olyan rövid, kb. 20 perces videó, amiből megismerheted az MLM világát, megismerheted azt, hogy nem feltétlenül kell, hogy te üldözd az ismerőseidet, nem feltétlenül kell, hogy megváltozz, hanem teljesen természetesen tudsz úgy MLM üzletet építeni, a DX-en pedig abszolút alkalmas arra, hogy ne üldözd, ne legyél feltétlenül mindig ilyen hiper-szuper motivált, ami ugye jellemző legalábbis az emberek többségére, akik nem érnek el eredményeket és sikereket, és ezzel a motivációval próbálják meg kompenzálni azt, hogy olyan sikeresnek látszanak. Én szeretném neked bemutatni azt, hogy mi a DXN üzlete valóságban, hogyan tudod ezt jól csinálni, és hogyan tudsz vele pénzt keresni, és hogyan tudsz egy picit jobb egészséget és életet élni. Mielőtt még a DX-en rátérnénk, mondj pár szót magadról, kérlek. Hát van egy gyönyörű feleségem, aki segít nekem ebben az interjúban, hogy elkészítsünk. Mi 24 éve vagyunk egy házasok, és 30 éve vagyunk együtt, ami azt jelenti, hogy én nem vagyok egy kapkodó típus. Úgyhogy amiben én fantáziát látok, és örömöt és gyönyörűséget, azért megteszek mindent. És talán ez az első lépés ahhoz, hogy bármiben sikeres lehess, hogy legyen egyfajta kitartásod és egy céltudatosságod. Ezen kívül van 2 gyerekem, van egy 22 éves lányom, egy 18 éves fiam, és nagyon örülök, hogy ők is érdeklődnek az üzlet iránt, ami azt jelenti, hogy egyszerűen a családi életünkben egy olyan kellemes közeg van, ami számukra is vonzóvá teszi ezt az üzleti lehetőséget. Ezen kívül tanítottam, én tanár voltam, és nagyon szeretem a gyerekeket, ez azt jelenti, hogy még a mai napig ingyen és bérmentve, de örömmel eljárok snowboardot oktatni soproni és Sopron környéki diákoknak. Ez volt az eddigi én életem. A mostani meg jelen pillanatban az, hogy körülbelül 20 éve cégvezetőként tevékenykedek, van egy nagyon klassz közeg, amelyikben ezt a területet is tevékenykedni tudok, nagyon klassz társam, vezetőim vannak, akik viszik ezt a területet, és azt gondolom, hogy a DXN üzlet pont alkalmas arra, hogy bármi mellett, amit jelen pillanatban van, hosszú távon fölépíts egy stabil és egy meghatározó akár mellékbevételt, vagy akár egy fix jövedelmet. Miért kezdtél el a DXN-nel foglalkozni? Igazából hobbiból. Tehát amikor én láttam az első megszólítást egy nagyon jó barátomtól, aki a világ ismer, legalábbis az MLM és a DXN területén, őt úgy hívják, hogy Kocsó László, megérintett ezzel a dologgal, mert ő régóta keresett egy MLM-et, amit rá tudja húzni az online képességére és az online tudására. Viszont az elején én hobbiból kezdtem neki, mert kihagyhatatlannak találtam azt a 2 dolgot, hogy MLM és kávé. Ebbe biztos voltam, hogy ezt bárki, ha nekiáll és komolyan csinálja, sikerre viszi. Ebben a mai napig egyébként biztos vagyok, tehát ha te most ebben gondolkozol, akkor pont ugyanezt fogod átélni, és pont ugyanezt fogod megélni, ha lesz legalább 1-2 év kitartásod és következetes fegyelmezett munkád. De ez volt az első indok, amiért elkezdtem. Aztán van 3 nagyon fontos dolog az életben, amiért megéri hálózatot építeni, akár a DXN-nel meg különösen, mert az elsőre nagyon nagy választ ad, ez pedig az első az egészség. Nagyon sok ember küzd olyan problémákkal, egészségügyi problémákkal, amik nem teszi teljessé az életét, és hiába van pénzed, hiába van szabadidőd, hogyha ezt nem tudod megfelelő körülményekkel és megfelelően élvezni az egészséget miatt, akkor ez egész felesleges. A második okom az anyagi biztonság. Vállalkozóként is, magánemberként is mindig azt tapasztaltam, hogy újra és újra meg kell küzdeni a pénzekért, a jövedelmekért. Folyamatosan ott kell lenned és élesben kell legyél ahhoz, hogy újra és újra bejöjjenek a pénzeid,
sőt vállalkozóként egyetem, még ha megdolgoztál érte, és sem lehetsz biztos abban, hogy időnként bejönnek a pénzeid. Tehát ezek az anyagiak fontosak voltak. Kerestem egy passzív jövedelmet, amit, hogyha én egyszer megcsinálok valamit, az legyen egy olyan érték, amiért hajlandók újra és újra valamit kifizetni. Itt a DXM-ben ez a termék, ez az érték, és hogyha én ezt megfelelő helyre és megfelelő mennyiségbe juttatom el, akkor ezt az értéket újra és újra kifizetik, és egyfajta nagyon komoly passzív jövedelmet garantál. A harmadik dolog pedig a szabadidő. Nem véletlenül szerettem volna, hogy itt készüljön ebben a kikötőben ez a videó, mert egyszerűen én imádok itt lenni. Nekem az életemnek egy nagyon fontos része, hogy tudjak úgy kikapcsolódni, és legyen úgy szabadidőm, hogy egy picit stresszmentesebb életet élhessek, legyen egy olyan közeg, ahol ha ott tartózkodom, akkor el tudok felejteni mindent, ki tudok kapcsolni, és egyszerűen élvezem azt, amit csinálok. Ez a kikötő, vagy fönnavítólásom, ez pont egy ilyen közeg, és én nagyon kívánom, hogy legyen neked is egy olyan hobbid, amivel ki tudsz kapcsolódni abban a felgyorsult és pénz után hajhászó világban, ami körülvesz minket, hogy ne menjen az egészséges rovásodra, és tudjál igazán értékes életet élni. És mi a baj az egészséggel? Hát hál' Istennek az enyémmel semmi, de volt. És ha megnézem a környezetemet, akkor elég sok. És ma már, hogy egyre többet foglalkozom el és egyre többet tanulok, nem csoda, hogy van, hiszen azt veszem észre a környezetemben, hogy eszünk, táplálkozunk, csak éppen tápanyagot nem veszünk magunkhoz. Olyanok az ételeink, amik már nem tartalmaznak olyan tápanyagokat, olyan ásványi anyagokat, olyan vitaminokat, amire az emberi szervezetnek szüksége van, és ez egy óriási nagy probléma. Nagyon sokan gondolkoznak azon, hogy fú, én egészségesen étkezem, és megpróbálok olyan termékeket, olyan dolgokat keresni, zöldségek, gyümölcsök felé fordulnak, de felteszem a kérdést, itt nagyon nagyszerű nekem, itt van Ábrám-hegyen egy kis kertem, ahol leveszem a paprikát, paradicsomot, és tudom, hogy mit eszek, de hol van ez az év többi napján, mit eszek januárban, februárban. Én biztos vagyok benne, hogy ma táplálékkiegészítő nélkül, vagy vitaminok kívülről pótlandó vitaminok nélkül ma nem lehet egészséges az ember. MLM cég lévén szó, mi a termék a DXM-ben? A termék abszolút az egészség köré összpontosul. Tehát a termékeink mindegyike gyógygomba alapú, tehát ez a fő termékünk a Ganoderma, mint gyógygomba, ez a pecsétviasz gombának a latin kifejezése, és még reishi és lingzi néven is ismertek ez a gomba. Nagyon sok termékünk alapját adja el, elsősorban ugye kávé az, ami nagyon népszerű, és én is mindig hordom magamnál, most egy a videó után ezt a kis legújabb termékünket, ezt a Why Coffees fogom fogyasztani. Talán azért jó ez a kávé és a Ganoderma kombinációja, mert az emberek nagy többsége kávézik. Több mint 70%-a az embereknek kávézik, ez azt jelenti, hogy pusztán azzal, hogy megváltoztatják a kávézási szokásaikat, illetve nem is a szokást változtatják meg, hanem maga a terméket, egy kicsit már többet tesznek arra, hogy egészségesebben éljenek, és maga a Ganoderma, mint gyógygomba, amit bárhol és bárki utána tud nézni a hatásainak független forrásokból, tehát tudományos kutatásokból. Azt gondolom, hogy ez a kettő együtt egy nagyon kombináció arra, hogy elinduljunk egy egészségesebb élet felé. Úgyhogy ez volt az ok, hogy miért pont a DXM termékeit választottam, de ezen kívül nagyon sok területen és nagyon sok terméke van még a DXM-nek. Mit érdemes tudni a cégről, a DXM-ről? A DXM cég több mint 20 éves. Tavaly novemberben voltunk kint a 20. születésnapját megünnepelni Maláziában. Nekem az volt a harmadik alkalom, hogy így a cég meghívott, és láttam a farmot, láttam a környezetet, ahol termesztik a Ganodermát, illetve a spirulinát, mint zöldkék algát, hiszen ez is egy nagyon fontos termékünk. És ez a 20 év tapasztalat és az az etikus háttér, ami a cégvezetést ötvözi, dr. Lim, aki fejlesztő és kutatója ennek a területnek, és most Szófiában voltunk a vezetőképzőn, megismerhettük azt a különleges dolgot és hátteret, ami egyedivé teszi a DXM Ganodermáit. Tehát nem véletlenül az egyik legnagyobb Ganoderma nem az egyik, hanem a legnagyobb Ganoderma ültetvénye a DXM-nek van, és nagyon egyedivé teszi az a kiválasztás és az a technológia, amivel a termékeinket előállítják.
Az előbb említetted a kávét. A kávén kívül milyen termékei vannak még a DXN-nek? A kávé ugye az egyik legkelendőbb termék. Ugye ezzel érdemes megszólítani a barátainkat, ismerőseinket, hiszen nincs olyan ember, aki ne jönne el egy kávéra, amikor meghívjuk. Tehát ez a legkönnyebb módja arra, hogy kapcsolatot vegyünk fel és népszerűsítsük a termékeinket, de ezen kívül a gyógygombák megtalálhatók és a Ganoderma különböző kiszerelésbe, különböző szüretelésbe. Ennek is megvan a magyarázata, mert a különböző időpontban szüretelik a Ganodermát, akkor bizonyos hatóanyagok, amit több mint 200-at tartalmaz ásványi anyagból, poliszaharidokból, szerves germániumból, akkor ezek különböző mennyiségben vannak jelen különböző állapotában a gombának, és hogyha ezeket külön-külön szüretelik, akkor természetesen sokkal nagyobb a hatásspektrum a Ganodermának. Úgyhogy ezek megtalálhatók porba, kapszulába, megtalálható nálunk a Cordyceps gomba, ami nagyon híres az oxigén felvevő képességéről, nagyon sok sportoló, híres sportoló használja már. Megtalálható nálunk a zöldkék alga, a spirulina, ami nincs olyan női magazin, ezt mindig mondtam a feleségemnek, amely ma már ne foglalkozna ezzel a termékkel, hiszen a legjobb árérték arányú vitaminként is lehet ezt hangsúlyozni. Természetesen szeretném hangsúlyozni, hogy a termékeink élelmiszerek és táplálékkiegészítők, tehát önmagában nem alkalmasak arra, hogy gyógyítsanak, de azt gondolom, hogy nagyon-nagyon jó ok és nagyon jó termékek ahhoz, hogy az egészség megőrzést és a megelőzést szolgálják. Ezen kívül vannak még tehát vannak még a testet, amik táplálják, tehát vannak fogkrém, tusfürdő, sampon, ami szintén Ganoderma tartalmú, és ezt meg természetesen krémjeink és különböző kozmetikai termékeink is, és ezt nem olyan régen tudtam meg, hogy például bőrön keresztül sokkal gyorsabban felszívódik a Ganoderma, mint bármilyen más formában. Például kozmetikában a Ganodermát a DXN-en kívül csak az Yves Saint Laurent használja, de több mint 10-szeres áron kínálja a termékeinket. Azt gondolom, hogy egy nagyon jó árértékarányú kozmetikum az, amit a DXN javasolni és szolgálni tud a hálózat tagjainak. Miért ajánlod azt, hogy üzletileg is foglalkozzanak vele az emberek ezzel a vállalkozással, ezzel az MLM-mel? Egyszerűen nem is biztos, hogy az elején üzletileg kell begondolkodni. Az egy nagyon szerencsés ember, aki rögtön a kezdetén azt tudja mondani, hogy átlátja ezt az egészet, és azt mondja, hogy fú, nekem ez kell, és üzletileg foglalkozni. Nagyon sok ember úgy kezdi el, hogy kipróbálja a termékeket, és tényleg érzi a hatását, jó, hogy fogyasztja ezeket a termékeket, és igazából ezt megosztja másoknak, és a környezetébe is elkezdik használni ezeket a termékeket. Ez azt jelenti, hogy előbb-utóbb lesz egy olyan forgalom, ami alapján jutalék keletkezik, amiből a saját fogyasztása ingyen van, és a saját egészségét tulajdonképpen nem plusz pénzből, hanem a hálózatból finanszírozott jutalékból oldja meg. Nagyon sok partnerünk és nagyon sok több ezer partnerünk van, aki tulajdonképpen csak ez miatt gondolkodik, és van néhány 10, néhány 100, aki rögtön felismeri azt, hogy ezek a termékek sokkal többek annál, mint hogy megtartsuk önmagunknak, és hogy ne tudatosan kezdjünk el kommunikálni vagy beszélni másoknak erről. Természetszerűleg ők abszolút üzletszerű jövedelmet tudnak ebből keresni vállalkozói szinten és vállalkozásként. És ha valaki ezt átlátja, akkor nem kérdés, hogy érdemes ezzel üzletileg is foglalkozni, főleg azért, mert nagyon kevés olyan üzleti ágazat van ma, amely úgy igazán működik. És ha körbenézek, vagy megnézem az MLM ágazatot, akkor azt látom, hogy van nagyon sok, úgy szépen kifejezve csak olyan virtuális cég, ami olyan nagyon szépnek tűnik, nagyon jó hangzik, nagyon nagy fényűzést csinálnak és propagandát csinálnak az üzletük körül, de 2-3 év után eltűnnek. Viszont nagyon sok olyan MLM cég van, amiben érdemes időt, energiát fektetni, és szándékosan nem mondtam a pénzt, mert amelyik MLM-ben nagy pénzt kell fektetni, az számomra mindig egy kicsit kérdéses, hogy mi a célja ennek a vállalkozásnak. Az, hogy nagyon sok ember eléri a terméket, vagy az, hogy maga a cég nagyon nagy forgalmat bonyolítson egy rövid idő alatt, és ez visszaéljen ezzel a lehetőséggel. Úgyhogy a DXN, én azt gondolom, hogy azzal a csatlakozási árral, vagy azzal a termékskálával, amiben rendelkezik, abszolút azt a célt szolgálja, hogy felépítsen egy fogyasztói hálózatot, és ebből jó módban éljenek azok a vezetők, akik ebben segítkeznek.
Mit érdemes így elsőre tudni a DXN pénzügyi lehetőségeiről? Erről is mondj néhány szót. légy DXN-nek szíves. több mint 9 féle bónusz kifizetése van. Egy kumulált jutalékrendszerrel, ami azt jelenti, hogy nem nullázódik minden hónap végén a forgalom, hanem ha valaki elindul és elkezd egyszerűen csak vásárolgatni magának, a cég elismeri azt is, hogy a következő hónapban visszatér, mint törzsvásárló. És ahogy nő ez a forgalom, ahogy eléri a különböző jutalékszinteket, egyre magasabb jutalékot és visszatérítést ad ezért. Ezen kívül kiemelném azokat a vezetői bónuszokat, és többféle vezetői bónusz van, amelyek nagyon komoly pénzt tudnak hozni azoknak, akik egy-két évet belefektetnek és felépítenek egy nagyobb hálózatot, hiszen nagyon egyedi a DXN-nek a marketing terve. A One World, One Market elnevezés azt akarja, hogy bárhol a világon, ha én megszólítok egy embert és azt mondja, hogy neki kell ez a kávé, akkor a saját országában meg tudja rendelni, és én abban az országban, ahol élek, megkapom érte a jutalékot. Ez annyira egyedivé teszi a DXN üzleti vállalkozást, hogy most már több mint 36 országban van üzletem, 36 országban vannak fogyasztóim, és ezáltal több mint 36 országból kapom én például már a bónusz. De ez mindenki számára elérhető, plusz van egy úgynevezett profit sharing, amely a cég értékeli, és megosztja azokkal a hasznát és a profitját, akik elindulnak és tulajdonképpen egy 2%-ot minden ország forgalmából visszahoz. Ez azt jelenti, hogy én részesedek Indiából, Indonéziából, hiába nincsenek ott üzlettársaim, megéri akár segíteni másoknak is, és ez az, amiért úgy emlegetik a DXN-t, mint egy DXN Family, egy nagy család, mert tulajdonképpen független attól, hogy milyen vonalon dolgozunk, megéri másokat is segíteni, hiszen ha valaki elért a gyémánt szintre, akkor ösztönzi az, hogy más országok forgalmából is részesül. Hogyan tud valaki elindulni az üzletben? Utolsó kérdésként ezt teszem fel neked. Nagyon egyszerű, többféle lehetőség és többféle módja van. A legegyszerűbb az, hogy rákeresel arra a weboldalra, amit ajánlottak neked, és rámész ott az üzleti lehetőségre, meg tudod csinálni a regisztrációt, de ma már mobiltelefonon is van egy mdxn.hu nevű link, amire ha rámész, akkor ott is nagyon egyszerű a regisztráció, tudsz fizetni kártyával, vagy vannak különböző szervizcenterek a világ minden pontján, ahová bemész, kitöltesz egy nyomtatást, és ezzel megoldódik a dolog. Ami kötelező nemzetközi szinten egy 20 eurós regisztrációs díj, illetve Magyarországon ez 5000 forintos egy termék vásárlása. Tulajdonképpen bárki számára elérhető az, hogy olcsóban, 25-30%-kal olcsóban vásárolja meg ezeket a termékeket. Valamint itt Magyarországon összeállítottak egy olyan 27.100 forintos csomagot, amivel még ezt az 5000 forintot sem kell kifizetni. Úgyhogy igazából nagyon könnyű és nagyon egyszerű elérni ezt az üzleti lehetőséget és ezt az üzleti vállalkozást. Csak rajtad múlik, hogyha ezt akarod, akkor keresd meg a csapatunkból azt az embert, akitől ezt a videót láttad, vagy keresd meg engem. Az elérhetőségemet megtalálod a weboldalamon, és azt gondolom, hogy nem csak számomra, hanem az az ember, aki ezt számodra továbbította, tudja, hogy hogyan indulj el és hogyan lehet sikeres ebben a vállalkozásban. Nagyon szépen köszönöm, hogy megosztottad a gondolataidat. Örülök, hogy megoszthattam, és nagyon remélem, hogy te, aki nézed ezt a videót, vagy te, aki hallgatod, végigmész azon az úton, és rászánsz 1 vagy 2 évet arra, hogy szebbé tedd az életedet, és csak annyit érdemes végig gondolni, hogy ez az 1-2 év akkor is eltűnik és elmúlik, hogyha nem foglalkozol a DXN-nel. Azt javaslom, hogy próbáld meg, veszíteni valót nincs vele.